Sziasztok! Kriptomanus vagyok, és ma szeretném nektek bemutatni a Cryptex-et. A videót egy prezentációval kezdem, majd utána elmondom, mi alapján döntöttem úgy, hogy belekezdek. Végül pedig megmutatom, amennyiben érdekel, akkor hogyan kezdhetsz te is bele. A Cryptex nem más, mint egy olyan befektetési forma, aminek a segítségével kis rizikó mellett lehet viszonylag nagy mennyiségű bitcoinhoz jutni, közép-hosszú távon. De akkor nézzük meg, miről is van szó. A Cryptexen keresztül van lehetőség egy anonim bankból pénzt leasingelni, amit egy DeFi hibrid okosszerződés segítségével kapunk meg, anélkül, hogy bármiféle saját fedezetre szükség lenne. A kölcsönt egy biztosító cég fedezi, aki a lekötött összeg nyereségéből megkapja a biztosítás díját a szerződésben foglaltak alapján. A kölcsön felvétele teljesen anonim. Csak egy e-mail címre van szükség. A köthető szerződések futamideje jelenleg 3, 5 vagy 7 év. És minden szerződéskötés ára $100 plusz tranzakciós díj, szerződésenként BTC-ben. A szerződés lejárata után a nyereséget szintén BTC-ben kapjuk meg. Egy irodában maximum 20 szerződés köthető KYC nélkül. Mire lehet képes egy 3 éves szerződés? Nyilván a képen látható összegek csak kalkulációk, mivel ilyen távon a staking százalékok változhatnak. Egy biztos, hogy $105 BTC-ért cserébe kapunk a számlánkra $30,240, amit rögtön lesztékelnek 36 hónapra. A staking rewardból vonják a biztosítási díjat és a kezelési költségeket. A nyereséget minden nap visszaforgatják automatikusan. Tehát semmi dolgunk nincs magával a szerződéssel. Amint látjátok, egy 3 éves szerződés akár $35,000 is hozhat a tulajdonosának, mindössze $100 befizetésével. Ez első hallásra hihetetlennek tűnik, a világ legnagyobb átverésének. De akkor nézzük, mi van akkor, ha egy 5 éves szerződést indítunk. Itt is kemény $105 kell befizetni. De ugye itt már $43,200 kerül a számlára. És hogy miért pont ennyi? Mert ez az a maximális összeg, amit adhatnak egy magánszemélynek a bankok szabad felhasználásra. Azért 5 év alatt szépen fel tud duzzadni ez az összeg, akár $500,000 is lehet a nyereség. Ha a 3 évesnél úgy gondoltad, hogy kamu, akkor erre még inkább azt mondod. És akkor még nem beszéltünk a 7 éves lekötésről, ahol akár $1,300,000 is lehet a nyereség a végén. Túl szép ahhoz, hogy igaz legyen. Most neked is ez jár a fejedben. Biztos valami piramis játék az egész. De ne feledjük, az egész projekt BTC-ben fizet be, és BTC-ben fizet ki jelenleg. Tehát minden tranzakció visszakövethető a blokkláncon. Szóval, aki ért hozzá, le tudja ellenőrizni, hogy honnan, hova megy a BTC. Egy kicsit kutakodtam, és pár tranzakció után megtaláltam vélhetően a Cryptex egyik wallet címét a blokkláncon. Hát, itt nem kevés tranzakció van, és nem kevés BTC. Szóval erről a walletről simán tudják fizetni azokat az összegeket, amiket ígérnek. Na oké, de akkor nézzük, mi van még itt. Mi van azokkal, akik nem csak befizetnének, hanem esetleg ajánlanák is a Cryptex-et? Léteznek továbbajánlói bónuszok. Háromféle bónusz. Direkt bónusz, nyereségből származó bónusz, valamint vezetői bónusz. Nézzük meg őket egyesével. A direkt bónuszok 10 szint mélységig fizetnek. Azonnal és BTC-ben. Közvetlen referáltjaink után 30%-ot kapunk. Most mondhatná mindenki, hogy itt a ponzi séma. Az ajánlói jutalékból fizetnek ki mindenkit. De ne feledjük, a projekt már 6 éve működik. Ennyi időt nem sűrűn szoktak megélni a ponzik. Sőt, ha összeadod a százalékokat, akkor látod, hogy a $100 csomagvásárlásodból $65 elmegy a direkt bónuszba rögtön. De nézzük, milyen bónuszok vannak még. Vannak nyereségből származó bónuszok. Ha lejárnak a szerződések, akkor az alattunk vett szerződések után szintenként kapunk bizonyos százalékokat. 20 szint mélységig. Vajon ez mit akarhat? Nézzük meg ezt számokkal illusztrálva a következő oldalon. Amint látjátok, levezettem a különböző csomagok után, mekkora nyereség várható az első 6 színnél. Hát, nem kevés.
Nem tudom, hogy termelik ezt ki a $100 szerződés vásárlásokból. Főleg ugye, hogy $65 rögtön kiosztásra került a direkt bónusznál. De menjünk tovább. Van még egy harmadik bónusz is. A vezetői bónusz. Feltétele egy saját szerződés és 100 közvetlen referált. Egy komoly csapatépítőnek nem gondolom, hogy akkora kihívás. Mi a jutalék, ha ezt megcsináljuk? 5% bónusz visszamenőleg végtelen mélységből. Egyben, ráadásul BTC-ben. Ha nem számolok végtelen mélységet, csak mondjuk 20 mélységet, akkor a 20 mélység utáni 5% már $100. Szóval, hogy tud a projekt kifizetni $100-ból $165, ha nincs mögötte semmi? És ne feledjük, csak 20 mélységet számoltam, nem végtelent. Szóval ezek a számítások alapján nem hiszem, hogy a befizetésekből fenntartható lenne ez a ponzi séma. Főleg 6 éven keresztül. Tuti kell, hogy legyen valami még mögötte. De akkor foglaljuk össze, miről is esett szó ebben a pár percben. Itt van egy olyan projekt, ahol nincs befektetési kockázat, vagyis nyilván van kemény $105-nyi BTC. De cserébe sokkal nagyobb nyereség ütheti a markunkat abban az esetben, ha lejár a szerződés. Teljes anonimitás van. Szóval senki nem ismer senkit, semmi a bankokat, sem ő minket. Ráadásul BTC-ben történik a ki- és befizetés, ami az anonimitás szintén elősegíti. A szerződések időtartalma 3, 5 vagy 7 év. Nincs semmilyen kötelezettségünk, mivel csak egy defi szerződés van, ami anonim. Egyszerű továbbajánlói rendszere van, amit bárki ki tud használni. De akkor nézzük, miért is vágtam ebbe bele, annak ellenére, hogy nekem is ugyanazok voltak a gondolataim, mint most nektek, amikor először hallottam róla. Sokat agyaltam, és arra a következtetésre jutottam, hogy ez pont olyan, mint egy lottószelvény. Bár nagyobb az esélye annak, hogy nem nyersz a lottón, de annyira kevés a szelvény ára, hogy mégis megveszed. Mert mi van, ha igen? És itt is ez van. Annyi projektbe vettem már részt, ahol elbuktam $100, hogy ebbe még akkor is megéri befizetni, ha 3 év múlva kiderül, hogy kamu volt az egész. Legalább addig is álmodozhatom, hogy sok BTC lesz a valetemben. Szóval úgy döntöttem, veszek mind a 3 csomagból egyet. $320 nekem az megér, hogy 3 év múlva ne üssön meg a guta, hogy másnak összejött, nekem meg nem, mert sajnáltam azt a pár dollárt belerakni. Amikor sokkal nagyobb hülyeségekbe is beszálltam, sokkal többel is. A felső vonalam, aki alatt vagyok, elérte a vezetői szintet, és meghívták januárra Tájföldre a cégközpontba. Állítólag bármilyen kérdést majd feltehet. És azt mondta, annak ellenére, hogy elérte a vezetői szintet, mindenhez szkeptikusan áll. Szóval kössék fel a gatyájukat, ha meg akarják győzni. Azt ígérte, mindenről tájékoztat majd. Ha te is úgy gondolod, megér $100, hogy esélyt adj valaminek, aminek bár kevés esélye van, de van, akkor a következőket kell tenned. A videó alatt találsz egy linket, ami elvezet egy ilyen oldalra. Itt értelemszerűen megadod az e-mail címedet és a jelszavadat kétszer. És regisztrálsz. Majd miután ezt megtetted, akkor belépsz viptex.eu oldalon a login gombra kattintva. Megadod az e-mail címedet és a jelszavadat. Ha valami oknál fogva később változtatnál a jelszavadon, azt itt tudod megtenni. Ha belépsz az oldalra, akkor ez a képernyő fogad. A My Wallet menüben a Deposit almenüre kattintva tudod a balanszot feltölteni. Amint látod, Bitcoin és Bitcoin Cash lehetőségek vannak jelenleg. A depozitnál látszik, hogy minimum 3% fit hozzá kell számolni a szerződés árához. Ajánlott $105 feltölteni a képen látható módon. Beírjuk a mennyiséget, majd folytatjuk a depozitot. A Bitcoin walletünkből elküldjük a megjelent wallet címre a megjelent BTC mennyiséget. A hálózat terheltségétől függően megérkezik a balanszunkba az összeg, amit a kezdő képernyőn láthatunk a bal felső téglalapban. Ha megérkezett a beküldött összeg, akkor nincs más dolgunk, mint a jobb felső téglalapnál rákattintanunk az okos szerződés kiválasztására. 3 alapszerződés közül tudunk választani. 3, 5 és 7 éves szerződések közül. Valamint egy idéglenes 3 éves szerződés is szerepel a választhatók között. Viszont az $1000-ba kerül. De cserébe 15 aktív szerződésünk lesz.
Ha kiválasztottuk azt a szerződést, amit szeretnénk, akkor elindítjuk a lekötést, majd folytatjuk a befizetést. Amint a szerződést megköttetett, az aktív szerződés száma látszani fog a jobb felső téglalapban. Amint látjátok, nekem 3 aktív szerződésem van. Egy 3, egy 5 és egy 7 éves. Bent középen az aktív stakingnél megjelenik az az összeg, amit kaptunk a banktól és lekötötték nekünk. Itt folyamatosan monitorozhatjuk, hogy naponta mennyit termel nekünk a rendszer. Amennyiben úgy döntöttél, hogy ezt a lehetőséget megosztanád másokkal is, hiszen a kockázat nyereség aránya akkora, hogy bolondság lenne kihagyni bárkinek is, akkor a My Referral menünél megtalálod a saját meghívó linkedet. Valamint, fontos megjegyeznem, ha nem használjuk az oldalt, akkor lépjünk ki belőle rendesen a kilépés gombbal. Különben megeshet, hogy rögtön nem tudunk visszalépni biztonsági okokból. Amennyiben sárga szöveg jelenne meg belépéskor, akkor ne aggódjunk. 15-20 perc múlva próbáljuk meg újra. Ez egy biztonsági funkció. Ezzel végére is értem a videónak. Remélem sikerült teljes részletességgel bemutatnom. Ne feledjétek, nem vagyok pénzügyi tanácsadó, csak a véleményemet mondtam el. Ha valaki mégis úgy dönt, hogy neki is megér ennyit, akkor azt saját felelősségre tegye. Hisz semmi garancia nincs arra, hogy a projekt 3 év múlva is köztünk lesz. Bár már 6 éve itt van. Ha tetszett a videó, akkor kérlek egy lájkkal jelezd. Sokat számít a YouTube algoritmusnak, hogy a nézők mennyire aktívak. Tehát ha volna véleményed a videóról, vagy csak a projektről magáról, akkor oszd meg kérlek. Tudom, hogy elsőre erősen szkemgyanús, de egy hétvégi buli árát megéri szerintem. Főleg úgy, hogy minden látszik a blokkláncon. Köszönöm a kitartó figyelmet, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!